Sziasztok, itt vagyunk egy laptopon, és látjátok az AMTS csatornát, ugye az eredeti AMTS csatornának ugyanez a profilképe, és ez az én csatornám, ez az én AMTS csatornám, azért van feliratkozva, mert a másik eredeti csatornás profilomról vagyok erre a csatornámra feliratkozva. Egyébként be tudom bizonyítani nektek, tehát ide jövök és például basszus. Szóval tehát ja, mert át kéne jelentkezni, bocsánat. Na mindegy, az a lényeg, hogy ez az én csatornám, ide feliratkoztatok, ez alá a videó alá, vagy valamelyik videóm alá be fogom illeszteni a linket, és azt nézzétek meg, légy szíves, és iratkozzatok fel, ugyanis az AMTS-ig össze akarok gyűjteni pár feliratkozót, ugyanis erre a csatornára akarok majd live-olni, úgyhogy kérlek iratkozzatok majd fel.